Halihó, sziasztok, üdvözlet mindenkinek, és köszöntelek benneteket a csatornámon. Ez egy nem tervezett videó, pontosabban nem most terveztem erről a tápegységről videót csinálni. Miről is lesz szó? Mint látjátok, ez egy labortápegység, méghozzá a Foggyem magyar gyártól. Ez a TR9178-as típusszámú modelljük, mondjuk így. Ez volt az első olyan labortápegysége a gyárnak, ami már áramgenerátoros üzemmódban is tudott működni. Ennek a magyarázatára most nem feltétlen térnék ki, a leírásban linkelni fogok egy nagyon jó magyar nyelvű cikket a hobbyelektronika.hu oldalról. Külön köszönet a cikk szerzőinek, nagyon jól, érthetően, egyszerűen, laikusok számára is felfogható módon fogalmazták meg a lényeget. No, tehát nézzétek meg a linket. Szóval ez volt az első áramgenerátoros módban is üzemelni képes tápegység. Biztos vagyok benne, hogy még aki nem járatos az elektronikában, vagy nem annyira érdekli az elektronika, hogy látott már hasonló tápegységet, mutatom nektek az elejét, tehát ő a TR9178-as. Én is rengetegszer láttam ilyen tápegységet, először abban a szakközépiskolában, ahova ugye jártam, sőt nem csak jártam, hanem ott is maradtam, és volt alkalmam nagyon sokszor megcsodálni, viszont üzemképesen, üzem közben nagyon kevés ilyen tápot láttam, és ennek egyetlen egy hatalmas oka volt. Mutatom nektek, ott a ludas, ő pedig az MC1466-os számú IC. Ő volt az, aki nagy előszeretettel halálozott el, különösen akkor, hogyha a tápnak a kimeneteire vagy töltött állapotban lévő kondenzátort, vagy akkumulátort csatlakoztattak, mondjuk olyan esetben, ha ezt a tápot akkutöltés céljára merészelték felhasználni. Egyébként nincs ezzel semmi probléma, tehát nem illik, de ha nincs jobb, akkor lehet labortáppal is akut tölteni. Arra kell vigyázni, hogy a kapocsfeszültség elérésekor a kimeneten nem maradjon rajta az akkumulátor, hogyha kikapcsoljuk. Hogyha mégis kikapcsoljuk a tápot, akkor először a DC off-val kell kikapcsolni, és nem a hálózati főkapcsolóval. A legjobb, hogyha leválasztjuk kikapcsolás előtt az akkumulátort, vagy, sőt úgy mondom, hogy vagy egy nagyáramú védődiódát teszünk a DC kimeneti ágba. Mindezek ellenére azt mondanám, hogy inkább ne töltsünk vele akkumulátort. Szóval a felsorolt helyzetekben az MC1466-os szeretett elhalálozni. A táp érdekessége, hogy 1976-os évjárat, kőkeményen kommunizmus, vasfüggöny, embargó és a többi, és mutatnék két kis érdekességet. Itt ez az AEG gyártmányú Gréchid, és az MC1466-os pedig Motorola gyártmány. Tehát nyugati tőkés importból származó, nehezen beszerezhető alkatrészek. Ezen mindenki gondolkozzon el. Érdekes, felettébb érdekes. De hogy a táp részleteiről is beszéljünk, először az egyik oldalát kezdtem el éleszteni. Itt láthatjátok, hogy az elkókat már elkezdtem kicserélgetni. Ezen a segédtáp panelen ott még virít egy régi elkó, ezzel még foglalkoznom kell, ezzel és ezzel. Illetve már rögtön az első mérések alapján világossá vált, hogy a két eredeti tranzisztor az meghalt. Most próbálom megkeresni, hogy hova raktam itt a döglött ranyókat, de szerintem ezeket már beledobtam az elektronikai hulladékos dobozomba, amit majd a hulladéktelepre át fogok adni. Szóval ezek itthon talált 2N3055-ösök, cserélni kellett mind a kettőt. Szépen hővezetőpasztával elláttam, illetve ilyen csavarátvezető szigetelőből is újakat tettem föl. Úgyhogy most már azt lehet mondani, hogy a finom beállító potenciométerek kivételével a tápnak a bal oldala az úgy, ahogy működik, ugyanis csodával határos módon az itt található MC1466-os IC túlélte az elmúlt viharos évtizedeket, és a bal oldala működik. A jobb oldala sajnos nagyon gatya,
Tehát itt a mérések szerint az IC is meg van halva, a 2 darab 2N3055 szintén meg van halva, és hogy tetézzük a problémát, a műszer is döglött, úgyhogy a bal oldallal már foglalkoztam, a pár kondenzátor kicserélése után pedig jön a jobb oldal, és szerintem a műszer szétszedésével fogom kezdeni. Át fogom kötni a baloldali műszervezetékeit a jobb oldalra, és így fogom majd tesztelni, hogy miképpen reagál. No, TR9178-as tápról egyelőre ennyit. Meglátjuk, hogy meddig jutok vele. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót. Ha tetszett, nézzétek meg a többit is a csatornán. Iratkozzatok fel, így mindig kaptok értesítést, hogyha valami új dolgot töltök fel. Szép napot, sziasztok!